Üdv! Kezdjük először azzal, hogy mit is nevezünk stoppolásnak. Az autóstopp többnyire ingyenes utazási lehetőség, amelyet gépkocsik vagy tehergépkocsik vezetői biztosítanak az őket megállítani igyekvő, leintő stopposoknak. Az első dokumentált leírása ma ismert stoppolásról Tickner Edwards 1910-ben kiadott Lift Luck című könyve. Hogy egyre több autó került az utcákra, a stoppolás is egyre nagyobb teret hódított Amerikában. A 20-as években már a média is felkapta az új őrületet, és elterjedt a hüvelykúj, mint közismert stoppos jelzés. Jaj, cső. Vágod-e? Az idegen, az csak egy barát, akit még nem ismersz. Hogy legyen egy kis kontextus, elmegyünk most nekem életem első stoppolására. Yeah. And my brother from another mother nek meg kinda sokadik? Harmadik. Milyen stratégia? Mit mondunk? Ja, szerintem annyi elég, hogy szeretnénk eljutni a tengerhez. Szerintem az szexi. Szia! Ne haragudj! Stoppolunk, szeretnénk lejutni a tengerhez, hogy esetleg... Én a következő sarokig megyek. Jaj, nem baj, köszönjük szépen azért! Hello, szia! Meg volt az első kérésem. Az első stopp kérésem. Milyen érzés? Nagyon jó. Ügyes voltam, Jó Sensei? voltál. Kicsit szerintem, hogyha gyorsabban mondjuk. Tehát, hogyha nem az, tehát, hogyha nem tartunk meg. Stoppolunk a tengerhez, szeretnénk menni. Gyakorlatilag ilyesmi. Nagy izgalommal álltam ez a triphez, és nem csalódtam. A kezdeti nehézségek ellenére a lelkesedés irányban tartott. Minden új autó egy újabb potenciális fuvar a célunk felé. A stoppos mantrát már ismertem, valamikor valaki fel fog venni. Hello, szia! Stoppolunk! Szeretnénk eljutni a tengerhez, vagy Balaton irányába esetleg. De abba mész, bármerre nyugat. Kitartásunknak meg is lett a gyümölcse. Egészen Velencéig sikerült egy szuper jó fuvárt akasztanunk. Pár kilométer után még az is kiderült, hogy vannak közös ismerősök. Hálás vagyok, hogy elsőre ilyen jó arcsofőrünk volt. Persze voltak régi stoppos sztoriai, nem hiába szánt meg minket. Közös út hamar véget ért, tovább kellett állnunk küldetésünkről. Eljött hát a második kör. Pár elutasítás után kellett egy léleksimogató almás süti, utána igyekeztük viccesre venni a figurát, de lassan utolért minket a reménytelenség és a szomor. De tudtuk, valamikor valaki fel fog. De figyelj, tök jó, legalább nem az elején kell változtásokat. Ja. Oh! Let's go! Yes! Csak ki kellett rakni a varázshüvelykújjat. Ezúttal egy dörzsölt öreg volt a sofőrünk, aki igen komoly stoppos múlttal rendelkezett. Hazai hírességekkel, de még melós furgon tetején is utazott, korlátmentes, szuper kitett hegyi szerventineken. Vele Velencétől egészen Zamárdig utaztunk. Zamárdival a magyar tengerhez sikeresen eljutottunk, de a küldetésünk itt nem ért véget. Zseni. Az öregtől kaptunk egy tuti tippet, és kiálltunk a sarokra. Kiraktuk a hüvelykújat, széles mosoly, és vártunk. Minden eszközbe vetettünk a siker érdekében. Na ez jelentés. Ott tettük a spotunkat. Nem nagyon akartak felvenni. Meg itt egy kutya. Szasz. Tes. Bratyó. Aztán most megyünk egy kilométerrel visszafelé egy benzinkúthoz, hát ha a következő őrangyalunkat megtaláljuk, és ő is megtalál minket. Mert a második Erasmus megálló? Vissza. A benzinkút nem jött be, ezért megpihentünk egy közeli tónál. Újratöltés
majd vissza a sarokra, mert valamikor valaki fel fog venni. Eljutottunk Nagykanizsára, és De but what cost? le kellett ülnünk ide a szívhez, hogy nagyon fura trip volt. Mondjuk az jó volt, hogy megtörte a kilátástalanságunkat, hogy valaki fölvett minket a buszmegállótól és arrébb hozott 100 kilométerre. 100 egész kilométer, de... Na mindegy. Kis kecskesimogatás és vissza az útra. A hüvelykúj ezúttal is meghozta gyümölcsét. Nagyon meglepő, milyen jól lehet haladni amúgy. Igen, egyébként. Eljutunk Horvátországba, Aztán, hogyha nem egy negyedik nap, vagy fuvarból. és akkor eltűnnek az emberek, akkor aztán megragadunk. Most már itt állunk lassan, szerintem 40 perce. És nem vagyunk rossz helyen, de hogy igazából nagyon jó sem, mert nem az autópályánál vagyunk, vagy hát 6 perc autó vagyunk az autópálya, benzinkúton. Az autópályán viszont nincs a környéken ennél közelebbi benzinkút. Eddig már egy 10 embert lassan megkérdeztünk, és még nem jártunk, mint a mellékelt ábra is mutatja, sikerrel. Elengedtük a spotot, mint kiderült, egy stopos applikáció megerősítette bennünk azt, hogy ez a spot ez halott. Vagy legalábbis nagyon netsz. És így most inkább keresünk a közeli susiban egy kis alvóhelyet magunknak. Let's go! Házi kalapfél! Másnap újult erővel indultunk útnak. Hogy aludtál, Sándor? Egész jó, csak aztán elkezdtem nagyon fázni. És hátul van helye. Meghunyászkodva visszacsorgunk szerény országunkba. Miután eljutottunk Horvátországba, és itt ragadtunk a határon. Kezdtük megtanulni, a stoppolás olyan, mint az élet. Néha párat hátra kell lépnünk ahhoz, hogy előrébb jussunk. Az út letenyéig hosszú és kimerítő volt. A szemünk előtt lassan már nem a tenger, hanem csak egy pizza lebegett. Sanyi szerzett nekünk fuvart. Ránk mosolygott a szerencse, és a pizza mellé még fuvart is sikerült szerezni. A két úriember 50 kilométerrel arrébb Horvátországba, a szülővárosukba vitt minket. Még pacak kis helyre jutottunk. Római termálfürdő. És nagyon jó állapotban. 58 fokos. A helyi látványosságok után az egyikük éttermébe is benézhettünk, ahol kaptunk házi almalevet. Jóleső és feltöltő élmény volt, hogy ennyi mindent megosztottak velünk. Végül elvittek egy közeli benzinkúthoz az autópályán. Fortuna ismét ránk mosolygott. Közel 5 percbe telt, mire sikerült egy ukrán srác szóló nyaralásához csatlakoznunk. Mondtuk, hogy a tengerhez szeretnénk menni, erre annyit válaszolt, hogy splitig el tud vinni, és már úton is voltunk. Addig nem hiszem. Be nem teszem az ujjacskámat a tengerbe. Ma este már halakkal leszünk. Alig mertük elhinni, mégis hatalmas megkönnyebbülés volt, hogy aznap estére már a tengeren leszünk. 6 fuvárból sikeresen elértük a kitűzött célunkat.
Itt azért vannak spotok. A madzagot elég csak innen kötni a másik végéig, nem kell a fához. Ma esti szállásunk is megvan. És annyi professzionális módon felállította persze a függőegyet, illetve ami még fontosabb, az otthon összeeszkábált, mahinált szúnyoghálót. Az idő eljött, hogy ússzunk. It's time. Nem volt? Hideg, de jó. Legújabb utitársunkkal másfél napot töltöttünk, mivel a hosszabb, de szebb útvonalon mentünk a parton, így viszont csak másnapra értünk Splitbe. Nagyon fú a szél, nem látok semmit. Ez az. Yes. Some moments for us. Moment for you. Moment for me. Én nagyon-nagyon jól éreztem magam, nagyon kellemeset csalódtam ebben az egészben, érdekes emberekkel találkoztunk. Teljes hullám, minden volt. Minden volt. Annyiszor gondoltam, hogy elég... Annyiszor gondoltam, hogy most már elég lesz, hagyjuk. Főleg amikor visszafele sétáltunk a magyar-horvát határon, és nézem, hogy most Letenyéig is egy csomó idő, és fárasztó, és fáj a vállam, fáj a hátam, és senki nem fog fölvenni, mert senki nem jár erre. És aztán csak annak örültünk meg, hogy beöltünk pizzázni, legalább kajáljunk egyet, és erre az első külföldi szót meghallottuk, megkérdeztük két csávót, és egyből elvittek minket az autópályára. Golden opportunities. Ez tényleg a legnagyobb mélységből, a legnagyobb lelkesedésben. Ez meg fogalmazódott benne, hogy ezeknek az embereknek milyen sodródó szellemek vagyunk, akik így megjelennek, hagynak valamilyen benyomást, és így továbbállnak, és nincs egy ilyen szorítás, egy ilyen nagyon erős kötődés, hanem így megvan az élmény, és így tovább suhanunk. Igen. És ez tényleg nekünk is ugyanezt, tehát, hogy mindig a legfrissebb sofőr az, aki a legnagyobb benyomást teszi talán, vagy ő az éppen, akivel vagyunk, de hogy közben ott van potenciálisan sok ember. Igen. És tényleg tök jó, hogy
lehet nagyon mély a kapcsolódás, meg főleg ezért is talán, tehát, hogy tudjuk, hogy ez véges lesz, és lehet, hogy még be sem mutatkozunk egymásnak, lehet, hogy még a nevünket sem mondjuk el egymásnak, és éppen ezért lehet egy ilyen, tényleg az egyik bácsival meg be sem mutatkoztunk egymásnak. És közben meg lehet, hogy a legmélyebb dolgokat pont ezért el tudjuk mondani, mert hogy ott abban a térben, ott ez úgyse számít, úgymond. Találkozunk, és utána lehet, hogy soha az életben nem látjuk egymást, de az amikor az útjaink kereszteződnek egy picit, és együtt haladunk, aztán szétválunk, ez értékelni, ami van, hogy amíg van, addig tök jó, és aztán meg elengedni és menni tovább is, és ez az élet. Ez ilyen... Ez zenkert, nekem Igen. az jut eszembe, amin Igen. így dolgoznak, aztán így szépen így elsimítják az egészet. Igen.